Vas Albert 1908. január 8-án született az erdélyi Válasz úton. A magyar irodalom egyik legellentmondásosabb alakja. A hivatalos irodalmi történet, mint a tudomás sem venne róla, miközben mások a legnagyobbak között emlegetik. Masszív politikai felhangoktól sem mentes kultusz alakult ki körülötte Erdélyben és Magyarországon egyaránt. Ceausescu zsarnoksága éveiben Romániában betiltották könyveit. Műveit Magyarországon a rendszerváltás óta jelenítik meg, korábban itt szinte ismeretlen volt. Népszerűsége az 1990-es évek végétől az erdélyi mellett a magyarországi olvasóközönség körében is folyamatosan növekszik. Bonyhád volt az első magyarországi város, ahol köztéri szobrot avattak tiszteletére. Kékes szürke tollazatú kis madárka, akinek Cinege volt a neve. Felborzolta tollacskáit a hideg ellen, és ugrált ide, ugrált oda, bokorról bokorra, fáról fára, és éles kis csőrével ügyesen kiszedegette a hideg elől megbúvó pondrókat a fakéreg alól. A bonyhádi Vas Albert törzsasztal kezdeményezésére minden esztendőben az író születésnapja alkalmával rajzversenyt hirdetnek a város iskoláiban, mely után az évek alatt folyamatosan növekvő az érdeklődés. Az volt a célunk, hogy mivel Vas Albertnek csodálatos, még a mai szemmel nézve, vagy mai füllel hallgatva is csodálatos meséi vannak, ezért hát adódott a lehetőség, hogy ezen keresztül a gyerekeket egy kicsit közelebb vinnénk ahhoz a fajta értékközpontú irodalomhoz, amelynek az egyik utolsó képviselője volt Vas Albert. Hát te miért maradtál itt, amikor mindenki más elment? Kérdezte az angyal. Mert én szeretem itt, szeretem, szeretem, csivitelte a kismadár vidáman. Nem félsz a hótól, hidegtől? Szeretem itt, szeretem, ami kukac van, meglelem, felelte a kismadár. S mi a neved? Mosolygott rá az angyal. Cinege, Cinege! Hát ide figyelj, kis Cinege, mondta az angyal elkomolyodva. Nagy szeretet s nagy hűség lakozik benned, bármilyen apró is vagy. Jutalmat érdemelsz. Vas Albertnek két jelentős mese gyűjteménye jelent meg. Az egyik az Erdők könyve, a másik a Tavak könyve, és emellett még támaszkodunk a összegyűjtött Magyar Népmesék és Mondák című kiadványára, amelyben hát általában legfőképpen a magyar történelemhez kapcsolódó mondakincset dolgozta fel, illetve gyűjtötte fel ott Erdélybe, tehát gyakorlatilag ezeknek a mondáknak az erdélyi változatai vannak lejegyezve ebben a könyvben. A kiírás szerint a gyerekeknek egy adott meséből vagy mondából kell kiválasztania rajzaik témáik. Tavaly is 100-nál több rajz közül kellett a zsűrinek kiválasztani a legjobb alkotásokat, s láthatóan idő sem lesz egyszerű dolga az ítészeknek. Közel 170 alkotás között kell majd válogatniuk. Az elkészült művek mindegyike megtekinthető lesz a Vörösmarty Művelődési Házban.